Azt, hogy a Zsipi templom Gömör legrégibb fennmaradt szakrális emlékei közé tartozik, tudták a szakemberek. Az azonban, hogy a gótikus templom falát freskók díszítik, csak 1974-ben derült ki. Tatarozás közben véletlenül találtak rájuk. Ott el volt falazva, a szószékhoton az ott be volt falazva, az nem volt ilyen szabad. Nem gondoltunk volna rá, hogy az van ott eltakarva. A diadalíván középen Jézus, két oldalán az 5 bolond, az 5 okos szűz, az iva alsó részén pedig Szent István freskója tűnt elő. Ez a templom, ez a falunk büszkesége, de nem csak a mi falunké, úgy gondolom, hogy egész Gömöré. Az épület állaga azonban romlik. A templomon a csatornázást és az esővíz elvezetést a Kulturális Minisztériumtól kapott támogatásból, illetve a falu költségvetéséből pár hónappal ezelőtt megoldották, de a műemlékért még lenne mit tenni. Nem csak a templom, hanem elválaszthatatlanul a templomhoz hozzátartozó haranglap, az is nagyon rossz állapotban van. Annak a javítását is meg kell oldanunk. Erre viszont a község önerőből nem lesz képes. A felújítás tervezett összköltsége 7 millió korona, ami Zsíp több mint 5 évi teljes költségvetése.